Azért jöttem el Szilber Szilvinek a workshopjára, mert rengeteg kérdés van az ingatlanpiacon, ami megválaszolatlan. Azt gondolom, hogy mindenki lakik valahol, és hogyha időnként szeretnéd mondjuk ezt a helyet változtatni, vagy befektetési céllal szeretnél ingatlant venni, akkor ez a tudás, ez hiánypótló, és teljesen egyedülálló, ami Szilvinél van. Úgyhogy nagyon örülök, hogy eljöttem erre a workshopra. Számos olyan információt kaptam, amiről semmi sejtésem se volt, és nagyon átfogó képet ad arról, hogy milyen szempontokat érdemes mérlegelni, mielőtt az ember vásárol mondjuk egy ingatlant, akár befektetési céllal, akár pedig lakhatási céllal. Úgyhogy nagyon elégedett vagyok ezzel a workshoppal, könnyed a hangulata, teljesen érthető, emészthető és alkalmazható tudást ad át Szilvi, úgyhogy jó szívvel tudom őt ajánlani.